Sziasztok, Marv vagyok, és ma este az egyik kedvenc dolgunkat fogjuk csinálni. Egyetlen tárgyat veszünk, és követjük a történetét egészen az időben visszafelé. Néha egy kő, néha egy szobor, néha egy írásdarab reped kerámián. Ebben az esetben valami drámaibb dologról van szó. Egy aranyból készült arc, amely az elmúlt 100 évben nyugodtan nézett ki a modern világra, múzeumi plakátokról, dokumentumfilmekből és iskolai tankönyvekből. Az emberi történelem tele van nagyszabású emlékművekkel és híres nevekkel, de nagyon gyakran a kis személyes dolgok szólnak a leghangosabban. Egy maszk, amelyet egy fiatalember arcának elfedésére szántak egy sír sötétjében, soha nem közönségnek készült. Az isteneknek és a halál utáni utazásnak készült. Mégis valahogy ez a csendes tárgy egy egész civilizáció szimbólumává vált, és egy majdnem elfeledett fiúkirályt a legismertebb egyiptomivá tette. Ma este visszatérünk erre az útra. Kezdjük az ókori Egyiptom tágabb világával, királyaival és isteneivel, valamint a halál iránti nagyon gyakorlatias megszállottságával. Aztán közelebbről megvizsgáljuk Tutanhamon rövid életét, az azt követő sietős temetést, a hosszú évszázados csendet, és végül azt a pillanatot, amikor sírját felnyitották, és aranymaszkja újra meglátta a fényt. Útközben beszélünk arról, hogy mire szolgált a maszk, hogyan készült, és miért tart még mindig fogva minket úgy, ahogy. Mint mindig, most is szeretném tudni, hogy a világ mely részéről hallgattok ma este. És ha élvezitek ezeket a lassú sétákat a múltban, kérjük, fontoljátok meg a lájkolást és a feliratkozást. Ez a legegyszerűbb módja a csatorna támogatásának, és valóban segít abban, hogy további hasonló történeteket hozzak nektek. Nagyon örülök, hogy itt vagytok. Szóval helyezkedjetek el kényelmesen, csukjátok be a szemeteket, ha szeretnétek, és kezdjük azzal a világgal, amely életet adott annak a fiúnak, aki egy napon viselni fogja azt az aranyarcot. Egyiptom királyi bölcsődéje a közös időszámítás előtti 14. század közepén nem az a hely volt, ahol a sors trombita szóval jelentette be magát. A gyerekek jöttek-mentek dajkák, tanítók és udvari pletykák homályában. Néhányat nagyszerűen festettek a falakra, majd csendesen elfelejtettek. Közöttük volt egy Tutenk nevű kisfiú, aki nem úgy nézett ki, mint az ókori Egyiptom jövőbeli arca. Tutanhamon, később Tutanhamon néven ismert, egy olyan világba érkezett, amely már kissé kibillant a tengelyéből. Neve azt jelentette, hogy az Aton élő képe, ami sokat elárul születésének pillanatáról. Az uralkodó király Akhenaton úgy döntött, hogy Egyiptom sok istene túl sok, és egyetlen napisten, az Aton minden más felett elsőbbséget élvezzen. Évszázados hagyományokat söpörtek félre egy fényes napkorong javára, amely újakként terjesztette sugarait a királyi családra. Egy olyan kultúra számára, amely egykor isteni személyiségeket rendelt az élet szinte minden erejéhez és jellemzőjéhez, ez nem volt kevesebb, mint egy vallási földrengés. A tudósok még mindig udvariasan, és néha nem is annyira udvariasan vitatkoznak arról, hogy pontosan ki volt Tutanhamon anyja. A legvalószínűbb válasz az, hogy Akhenaton fia volt, az egyik kisebb királyi feleségtől, nem a híres nagy királyi feleségtől, Nefertititől. A modern tudományt is bevonták a rejtélybe. A múmiák csontjait beszkennelték, DNS-üket megvizsgálták, és az általános kép, ami kirajzolódik az, hogy a 18. dinasztia vérvonala meglehetősen lelkesen tekeredett önmagába. A közeli rokonok közötti királyi házasságok elméletileg a isteni vér tisztán tartásának módjai voltak, de a gyakorlatban kiváló receptet jelentettek az örökletes egészségügyi problémákra. Tutanhamon maga is féltestvérét vette feleségül, követve háza régóta fennálló szokásait. Gyermekkorának városa Akhenaton volt, egy friss kő és vakolat kísérlet, amelyet a Nílus egyik kanyarulatán emeltek Közép-Egyiptomban. Akhenaton egy korábban nem használt sivatagi szakaszt választott, kijelentette, hogy az Aton választotta, és elrendelte, hogy ott emelkedjen egy új főváros.
Határköveket faragtak a sziklákba, amelyek bejelentették az isteni választást, és elképesztően rövid idő alatt megjelent egy királyi város. Paloták voltak légies udvarokkal, hosszú oszlopos csarnokok élénk színekkel festve, kertek medencékkel és árnyékos fákkal, és templomok nyitott tetőkkel, hogy a napisten közvetlenül az áldozatokra ragyoghasson. Egy kisgyermek számára ebben a környezetben az élet a szigorú rutin és az érzékszervi túlterhelés keveréke lett volna. A reggelek a szolgák nyüzsgésével, a frissen sült kenyér illatával és a kerámia tompa csörgésével kezdődtek. A tanítók fatáblákkal és palettákkal érkeztek, készen arra, hogy megtanítsák az olvasás és írás művészetét, bár egy ilyen rangú herceg sokkal valószínűbb volt, hogy diktál, mintsem, hogy tollakkal bajlódjon. Az órák nem csak betűket és számokat fedtek le. Meg kellett tanulni a hivatalos pózokat a ceremóniákhoz, a különböző rangú idősebbek előtti meghajlás helyes szögét, a szentély megközelítésének megfelelő módját, valamint egy kiterjedt családneveit és címeit, amely élő istenek névsoraként is szolgált. A játék is része volt a képnek. Tutanhamon sírjából származó tárgyak között szerepelnek kis modellállatok, dobóbotok, amelyek ősi vadászjátékokként funkcionáltak, és több társas játék. Ezek közül az egyik, a szenet, rendkívül népszerű volt Egyiptomban. A bábukat a dobóbotok dobásának megfelelően mozgatták a négyzetek pályáján, ami egy olyan időtöltés volt, amely szimbolikus jelentéssel is bírt, mint a lélek utazása a túlvilágon keresztül. Könnyű elképzelni egy királyi gyermeket, amint egy szenet tábla fölé görnyed, örömmel küldve vissza egy másik bábut a startra, miközben valahol a közelben egy írnok csendesen lejegyzett egy rendeletet, amely egy egész tartományt érintett. A bölcsőde falain túl a felnőttek sokkal súlyosabb ügyekkel birkóztak. Akhenaton valláspolitikája felborította azt a rendszert, amely többé-kevésbé generációk óta működött. Az olyan isteneknek szentelt templomok, mint a Món és Ptah, jövedelmüket elterelték és személyzetüket csökkentették. A szobrokat megváltoztatták, áthelyezték vagy elrejtették. Azok a papok, akik kényelmesen éltek, háttérbe szorultak az Atonnak szentelt új tisztviselők javára. A napkorong nagy, új templomaiban ételt és italt halmoztak fel a szabadtéri oltárokon, miközben himnuszok dicsőítettek egy Istent, akit mostantól minden élet közvetlen forrásának tekintettek. Túton-Katon számára mindez nem ideológia vagy politika keretében jelent volna meg. A nap Akatanra sütött, akár egy, akár sok isten volt divatban. A fiú látta volna apját és anyját fénysugarakban állni, karjukat tisztelettel felemelve, miközben Aton faragott, sugarai leértek, hogy megérintsék arcukat. Egy gyermek számára ebben a környezetben egyszerűen így volt elrendezve a világ. Mégis a társadalmi ranglétra alsóbb fokain az emberek még mindig mormolták a régi imákat Amunhoz és Ozirishez. Még mindig tartottak kis házi szobrokat ismerős istenekről csendes sarkokban. A hivatalos fényesség alatt a nyugtalanság rétege megmaradt. Ebből az időszakból származó művészet furcsán intim betekintést nyújt a palota életébe. Az amarna stílus, ahogy ma nevezik, a királyi családot elnyújtott, szinte folyékony formákban ábrázolja, keskeny arcokkal és puha, lekerekített testekkel. A jelenetek Akhenattont és Nefertitit ábrázolják lányaikkal pihentető pillanatokban, ételdarabokat adnak nekik, vagy ölükben tartják őket. Valahol a sérült és töredékes jelenetek között egy kisfiú is megjelenhetett egykor. Talán közel az anyjához, vagy egy dajkához. Ha Túton-Kartont ott festették, a pigmentek elhalványultak, vagy a vakolat éppen rossz helyeken hullott le. Ami megmaradt, az egy háztartás csábító nyomai, ahol a jövőbeli király egy nagyon furcsa és nagyon fényes vallási és hatalmi kísérlet alatt nőtt fel. Végül a furcsa vallási kísérlet, amely Túton-Karton gyermekkorát meghatározta, nem annyira felrobbant, mint inkább csendesen kifulladt. Akhenaton, ennek a napsütötte látomásnak az építésze,
öregedett és visszahúzódóbbá vált. A Nílus kanyarulatánál lévő fényes új város kevésbé tűnt a jövőnek, és inkább egy olyan projektnek, amelyet senki sem tudta, hogyan fejezzen be. Valahol a királyi lakosztályokban a fiú, aki Tutankarmon lett, aggódó arcú és sürgős hangú időseket figyelt, ahogy jönnek és mennek. Akhenaton utolsó évei elmosódottak és tele vannak hézagokkal, mint egy falfestmény, amely elvesztette központi alakjait. Lehet, hogy rövid ideig volt egy társuralkodó, talán egy fiatal herceg, Smenkhkaré nevű, talán valaki teljesen más, ceremoniális név alatt. A nevek változnak, a címek átfedik egymást, és a feljegyzések, amelyek egykor mindent megmagyarázhattak volna, töredékesek. Ami világos, hogy néhány éven belül a trón egy gyermek kezében maradt. Tutankharton még nem elég idős ahhoz, hogy borotválkozzon, Felső és Alsó Egyiptom királya lett. Egyiptom már megtette ezt korábban. A gyermek királlyal nem volt példátlan, és az udvar generációk óta gyakorolta a fiatal névben való uralkodás művészetét. Voltak utasítások úgymond arra vonatkozóan, hogyan kell egy kisfiút elegendő tapasztalt felnőttel körülvenni, hogy az állam működjön. Ebben az esetben a legfontosabb felnőttek egy Aj nevű, magasrangú tisztviselő és egy Horemheb nevű katonai parancsnok voltak. Aj évekig szolgálta a királyi családot, és feliratokon atyai tanácsadóként jelenik meg. Horemheb egy katona volt, aki figyelemmel kísérte a külügyeket, és határozottan hitt az egyiptomi nagyságban. Kettejük között ők biztosították azt az érettséget és erőt, amellyel a vékony fiatal király még nem rendelkezett. Maga a koronázás is látványos esemény lehetett valahol abban a városban, amelyet Akhenaton épített. Papok és tisztviselők gyűltek össze hosszú fehér köntösökben. Írnokok ellenőrizték a listákat. Zenészek hangolták a hárfákat és fuvolákat. A fiú királyt megfürdették és beparfümözték volna. Szemhéjait védő fekete szénnel festették ki. Fejét a magas kettős koronával koronázták, amely a királyság mindkét felét szimbolizálta. Az atom még hivatalosan is a legfőbb uralkodó volt ekkor, így a napkorunkhoz szóló himnuszok keveredtek volna régebbi imákkal, amelyeket senki sem mert hangosan kimondani. Minden ceremónia ellenére az új uralkodás valódi ügye nem volt azonnal látható. Ez az ügy Akhenaton vallási forradalmának lassú, óvatos leépítése volt. Az ország sokat tűrt, mert Egyiptom jól tudta elnyelni a furcsaságokat és tovább élni. Mégis a sok isten régi rendszere, hatalmas templomokkal, amelyek élelmet, foglalkoztatást és társadalmi struktúrát biztosítottak, súlyosan megsérült. Amun papsága, amely egykor a trónnal vetekedő erő volt, elvesztette jövedelmét és presztízsét. Azok a városok, amelyek identitása a helyi istenek köré épült, félretoltnak érezték magukat a semmi közepén lévő új főváros miatt. Még olyan gyakorlati ügyek is, mint a templom karbantartás és a fesztivál naptárak megszakadtak. Egy rendkívül feszültnek kellett lennie találkozó sorozatban a trón körüli idősebb férfiak mérlegelték lehetőségeiket. A régi rendszerhez való teljes visszatérés megbántotta volna azokat, akik Akhenaton változásai révén előnyökhöz jutottak. Az új vallás megtartása, ahogy volt, valós zavargásokat kockáztatott. A kialakult kompromisszum okos volt. A fiatal király visszavezetné az utat a hagyományos istenekhez, és ezzel minden pap és hivatalnok kedvence lenne, akik csendben gyűlölték az atonéveket. A változás valami mélyen szimbolikussal kezdődött. Az uralkodás korai szakaszában a királyi nevet megváltoztatták. Tutankatonból Tutankhamon lett. A név egyik rövid elemét felcserélték egy másikra. Aton, a napkorong, kikerült. Ammon, a tolvajok nagy rejtett istene, bekerült. A régi nevet lefaragták, és az újat vésték a helyére. A hivatalos dokumentumokat és szobrokat ki kellett javítani, ami nem volt kis feladat egy bürokratikus kultúrában, amely mindent kemény kőbe vésett és hangsúlyozás céljából festett. A változás az egész királyságnak bejelentette, hogy a fiatal király most a régi istenekkel áll.
A nevek súlyt hordoznak az ókori Egyiptomban. Egy királyi születési név összefonódott a sorssal, a védelemmel és a legitimitással. Nyilvánosan megváltoztatni olyasmi volt, mint egyszerre átfesteni egy nemzeti zászlót és újraírni a nemzeti himnuszt. Ammon papjai és az egyszerű emberek számára, akik soha nem melegedtek fel igazán Atonhoz, az új név hatalmas megkönnyebbülés lett volna. A világ ismét értelmet nyert. A nagy rejtett Isten ismét kegyben állt. A politikai lépések követték a vallási jelet. Az udvar elkezdett elvándorolni Akhenatonból, abból a napfényes sivatagi városból, és visszatérni a hagyományosabb hatalmi központok felé. Memphis a Nílus-delta elejénél ismét fontos királyi bázissá vált. Théba, Ammon városa Felső Egyiptomban elkezdte visszanyerni régi fényét. A csendesedő műhelyek ismét kaptak megrendeléseket. A templomi birtokok ismét látták, hogy gabona és szarvasmarha áramlik vissza a könyvelésükbe. Az egyik legfontosabb dokumentum ebből az időből, amelyet gyakran restaurációs sztélének neveznek, nyersen és meglehetősen sértődött nyelven írja le a helyzetet. Panaszkodik, hogy az istenek templomai romba dőltek, hogy szentélyeiket elborították a gyomok, hogy az istenek hátat fordítottak Egyiptomnak, mert képeiket elhanyagolták. Ezután bejelenti, hogy a király mindezt helyreállította. Az istenek ismét megkapják áldozataikat. Felvonulási útjaikat felsöprik és feldíszítik. Ünnepeiket a megfelelő időben fogják megünnepelni. Ez az ősi megfelelője annak, amikor egy új adminisztráció megígéri, hogy mindent megjavít, amit az előző elrontott. A sztélé Tutanhamont mutatja be e restauráció mozgatórugójaként, ami hízelgő, de nem teljesen hihető egy fiú esetében, aki éppen csak elérte azt a kort, amikor már észszerűen megbízhatóan vezethet egy harci szekeret felügyelet nélkül. Nyugodt, faragott vonásai mögött olyan férfiak álltak, mint Aj és Horemheb, akik nagyon jól tudták, melyik oldalon van a kenyér vajazva. A régi istenek támogatásával megszerezték a hatalmas templomi hálózatok hűségét. A király szájába adva a szavakat, isteni legitimitással ruházták fel politikájukat. Gyakorlatilag a régi vallás helyreállítása épp úgy építési munkákról szólt, mint teológiáról. A kő hangosan beszél Egyiptomban, Karnakban, a thébai hatalmas templom komplexumban. Tutanhamon nevét újonnan épült szerkezetekre helyezték. Az Atont ünneplő régebbi emlékművek darabjait szétszedték, és építőelemként használták fel, befelé fordítva, ahol senki sem láthatta őket. Ammon és más istenek új szobrait emelték a Luxori templomban. A domborművek a fiatal királyt mutatják be rituálékban résztvevőként, néha olyan vonásokkal, amelyek még mindig hordozzák az amarna művészeti stílus egy csipetnyi nyomát, de félreérthetetlenül hagyományos fáraóként öltözve. Ezek a projektek egyszerre több célt is szolgáltak, megbékítették az isteneket, legalábbis a hívők elméjében. Munkát adtak a munkásoknak, kézműveseknek és írnokoknak. Lehetővé tették a papoknak és hivatalnokoknak, hogy büszkén mutassanak a friss munkára, és elmondják, hogy a király kegyes és nagylelkű. A rezsimnek is volt mit mutatnia a külföldi követeknek, akik talán azon tűnődtek, vajon Egyiptom elvesztette-e az eszét. Kevés dolog mondja el a stabilitást, mint egy nagy templom, tele éneklő papsággal és füstölő tömjénnel. A fiatal uralkodó szemszögéből a restauráció évei bizonyára zavarba ejtőek és mámorítóak voltak. Végtelen szertartások zajlottak. Virágfüzérekkel díszített szobrok elé vezették, hogy gondosan tálcákra rendezett felajánlásokat mutasson be. Felvonulásokon lovagolt, egy szekéren állva, miközben a tömeg áldásokat kiabált. Megtanították neki a helyes kifejezéseket, amelyeket minden alkalommal mondania kellett, a jogar és a cséphadaró helyes tartását, az istenek tiszteletének megfelelő sorrendjét. Külföldi követeket kellett fogadnia, ajándékokat kellett elfogadnia,
Hivatalos banketteken mindenki szorosan figyelte az arc kifejezését, remélve, hogy a kegy jeleit látja. Ezen korai évek valamely pontján megnősült. Menyasszonya Anka Cinnamon volt, egy lány, aki ugyanabban a palotavilágban nőtt fel, Akhenaten és valószínűleg Nefertiti lánya. A kettő közel azonos korú volt, és osztoztak abban a furcsa élményben, hogy egy olyan vallási kísérletben nevelkedtek, amelyet most gondosan lebontottak körülöttük. A királyi családon belüli házasság bevett gyakorlat volt, amelynek célja az isteni vér tisztán tartása volt a külső vonalaktól. Ennek gyakorlati hatása is volt, korlátozta a rokonok számát az udvarban, bár a családfát nem egyszerűsítette. A fennmaradt műtárgyakról készült jelenetek gyengét pózokban ábrázolják a párt, együtt ülve egy aranyozott trónon. A lány keze a férfi vállán nyugszik, mintha vigaszt vagy támogatást nyújtana. A palotákon túli földnek megvoltak a maga gondjai. A földművesek továbbra is figyelték a Nílus emelkedését minden évben, imádkozva egy olyan áradásért, amely nagylelkű, de nem pusztító. A folyó menti kézművesek és falvak bútorokat faragtak, sört főztek, bőrt cserzettek és vásznat fontak. A határmenti katonák figyelték a szomszédokat, akiknek saját ambícióik voltak Szíriában és Núbiában. Számukra az Atton és Amon közötti finom különbségek kevésbé számítottak, mint az, hogy a templomok nyitva voltak-e, a fesztiválok időben jöttek-e, és a királyi raktárak elég tele voltak-e ahhoz, hogy sovány években gabonát biztosítsanak. Lassan elterjedt volna a hír, hogy a király ismét a régi isteneket kedveli. Az utazók történeteket vittek a Nílus mentén. Egy karavánvezető, aki tolvajokat látogatott, mesélhetett volna arról, hogy ismét füst száll fel Amon nagy templomából. Egy memphisi írnok megemlíthette, hogy új szobrokat faragnak Petár számára. Ezek voltak azok a kis részletek, amelyek jelezték az egyszerű embereknek, hogy a világ visszatér a megszokott mintákhoz az udvarban. Azonban senki sem felejthette el teljesen a helyzet törékenységét. Tutankámonnak nem maradtak fenn gyermekei, amennyire tudjuk, bár tragikus bizonyítékok vannak arra, hogy 2 halva született lányát vele együtt temették el. A királyi vonal más szóval egy fiatal és nem különösebben robusztus válpáron egyensúlyozott. A tanácsadók, akik a királyság politikáját alakították, tökéletesen tudták, hogy túlélik a királyukat. Nehéz nem gyanakodni, hogy mindegyikük fejében ott volt egy csendes kis lista arról, hogy mit tegyen, ha az elképzelhetetlen megtörténik, és a trónon ülő fiú nem éri meg a középkort. A fiatal uralkodónak magának kevés választása volt, mint eljátszani a számára kijelölt szerepet. Nyilvánosan Maat megtestesüléseként jelent meg, az isteni rendként, amely távol tartotta a káoszt. Dombornyomatokon ellenségeket füstölt, tömjént áldozott, és ünnepi hajók orrában állt. Magánéletében egy tinédzser volt, minden szokásos fájdalommal és bizonytalansággal, ami a növekvő csontokkal és változó elvárásokkal jár. Maradványainak modern vizsgálatai azt sugallják, hogy nem volt különösebben egészséges. A királyi beltenyésztés, amely teológiailag rendezettnek tűnt, törékeny végtagokat és fertőzésekre hajlamos testet hagyhatott neki. A nehéz királyi öltözékben töltött hosszú napok, a pislákoló olajlámpákkal megvilágított hosszú éjszakai szertartások megviselték volna. Mégis néhány rövid évig a megállapodás működött. Az istenek megbékéltek, vagy legalábbis az emberi képviselőik. A templomok ismét élettel teltek meg. A nap továbbra is felkelt azok számára, akik ragaszkodtak hozzá, de most már egy szélesebb isteni szereplőgárda részeként tette ezt, nem pedig magányos csillagként. Tutanhamon nevét falakra vésték, Núbiától délen Szíria határáig északon. Minden hivatalos értelemben fáraó volt, míg ha a döntéseket gyakran idősebb férfiak hozták is, akiknek nevei egy napon csak lábjegyzetekben szerepelnek majd. Olyan módon, amelyet sem ő, sem tanácsadói nem gyaníthattak. Ez a rövid helyreállítási pillanat kőbe és aranyba rögzíti az emlékét.
A nevében megrendelt művek, a szobrok, domborművek és a kártusával jelölt tárgyak egy napon segítenek majd a régészeknek összerakni a történetét. Egyelőre azonban egyszerűen részét képezték annak az erőfeszítésnek, hogy meggyőzzék az isteneket és az embereket egyaránt arról, hogy Egyiptom stabil, kegyes és szilárdan visszatért a helyes útra. Sok királyi történetben van egy nagy finálé, egy utolsó csata, egy utolsó beszéd, egy dacaktusa, amely a levegőben lóg. Tutankamon nem kap semmi ilyesmit. Egy király számára, akinek arca globális hírességgé vált, utolsó éve furcsán csendes a feljegyzésekben. Nincs egyértelmű említés drámai kampányról. Nincs nagy szerződés egy rivális hatalommal. Nincs hangos betűkkel egy templom falára vésett dicsekvés, ami azt mondja, hogy így ért véget. Ehelyett egyfajta csend van, majd meglehetősen hirtelen egy temetés. Ahhoz, hogy elképzeljük az utolsó hónapokat, segít visszalépni a mindennapi világába, és megnézni azokat a tárgyakat, amiket az élet hátrahagyott. A sír, amely egy napon híressé tette volna, nem csak arannyal volt tele, hanem olyan dolgokkal is, amelyeket nyilvánvalóan használtak. Vannak kopott szandálok, csiszolt markolatú sétabotok, megjavított ruhák és harci szekerek, amelyek a tényleges használat karcolásait és horpadásait mutatják. Vannak íjak és nyilak, bumerángszerű dobóbotok madárvadászathoz, gyönyörűen kidolgozott tőrök és finom vászoningek. Vannak székek, ágyak és fejtámlák, játékok és kozmetikai edények. Ez egy fiatalember podgyásza, aki kényelmesen élt és arra számított, hogy a következő világban is szüksége lesz ugyanazokra a felszerelésekre. Egy különösen érdekes tárgy, egy festett faláda, egészen más megvilágításban mutatja be őt. Oldalain élénk jelenetek, láthatók a királyról egy harci szekéren, amint idegen ellenségek ellen rohamoz. A legyőzöttek vad zűrzavarban láthatók, lovaik felbuknak, kezüket kétségbeesett könyörgésre emelik. Tutankamon magasra emelkedik, meghajolva, abban a magabiztos pózban, amelyet a közel-keleti királyok kedveltek. Az, hogy valóban harcolt-e ilyen stílusban, vitatható. A királyi művészeket azért fizették, hogy ideálokat mutassanak be, ne valóságot. Mégis a láda azt mondja nekünk, hogy a harcos király képe fontos volt az udvarában, és arra utal, hogy legalább részt vett hivatalos vadászatokon és felvonulásokon, ahol a harci szekerek és fegyverek a látvány részét képezték. Egy tinédzser számára az élet egyszerre tűnhetett nagyszerűnek és bizonytalannak. Az ősi istenek helyreállítása némi normalitást hozott vissza a királyságba, de a saját testében kevésbé együttműködő erők dolgoztak. Későbbi maradványainak vizsgálata arra utalna, hogy csontváza genetikai terhelés és betegség történetét hordozta. A csontok egy láb problémáról tanúskodnak. Voltak jelek, hogy az egyik lábát kímélte, és a sírban elképesztő számú sétabot és bot volt, sokkal több, mint amit egy egyszerű, kiegészítő szeretet megmagyarázna. Ha mindezeket a részleteket összeadjuk, egy olyan fiatalember képét festik, aki nagyobb erőfeszítéssel mozgott a palotáiban, mint ahogy szobrai sugallják. Nyomok is vannak arra, hogy nem sokkal halála előtt súlyos sérülés történt. Egy lábtörés elég magasan ahhoz, hogy potenciálisan veszélyes legyen, úgy tűnik, még életében történt. Az antibiotikumok előtti korban egy rossz törésfertőzéshez és gyors hanyatláshoz vezethetett, különösen egy már amúgy is stressz alatt lévő testben. Ugyanakkor a szöveteiben a malária egy csúnya törzsének nyomait is kimutatták. A malária állandó fenyegetést jelentett a Nílus mentén, és még a leghatalmasabbakat is sújthatta. Egy súlyos sérülés és egy súlyos betegség kombinációja egy törékeny fiatal királyban nem megnyugtató recept. Hosszú ideig drámai belméletek is léteztek. A korai röntgenfelvételek a koponya hátsó részén sérülést mutattak, ami gyilkosságra, palotai összeesküvésekre és egy fejre mért ütésre utaló, borzalmas feltételezésekhez vezetett egy homályos folyosón. Jó történet volt, és az újságok imádták.
Később jobb képalkotás és alaposabb vizsgálat kimutatta, hogy az állítólagos fejsérülés valójában a halál utáni durva bánásmód eredménye volt, amikor eltávolították az agyat és gyantát öntöttek a koponyába. A királyi merénylet gondolata sokat veszített erejéből, de a köztudatban mégis él, mert mi, emberek szeretjük a rendezett magyarázatokat és a palotai intrikákat. A hétköznapi valóság, egy tinédzser testében lévő betegségek és sérülések kuszasága kevésbé drámai, de jobban illeszkedik ahhoz, ahogyan az ókori világ általában működött. Azonban valahol a késő tinédzser korában Tutanhamon meghalt. A királyi háztartás rendkívül gyakorlatias pánikba esett volna. Egy halott király Egyiptomban nem csupán családi tragédia és alkotmányos válság volt. Ez kihívást jelentett a balzsamozó papok és adminisztrátorok számára, akiknek korlátozott idejük volt arra, hogy egy királyi holttestet a túlvilág teljesen felszerelt lakójává alakítsanak. A mumifikálás ideális időtartama 70 nap volt. Ezt a számot egyes tudósok bizonyos fényes csillagok ciklusával hozzák összefüggésbe, amelyek eltűnnek és újra megjelennek az égen. Bármi is legyen a mélyebb szimbolika, a gyakorlati eredmény az volt, hogy sok mindent meglehetősen sietve kellett megszervezni. Az első lépés az volt, hogy a testet a balzsamozó gondjaira bízzák. Ezek olyan szakemberek voltak, akik pontosan tudták, mit kell tenni a királyi maradványokkal. A folyamat részben tudomány, részben művészet és részben vallási előadás volt. Egy árnyékos balzsamozó helyen a Nílus nyugati partján, a temetők közelében, ahol már oly sok korábbi király feküdt, munkához láttak. A testet megmosták és megtisztították a Szent folyó vizével és aromás gyantákkal. A legtöbb belső szervet gondosan eltávolították egy bemetszésen keresztül. Külön megszárították és edényekbe helyezték, amelyeket kanópusz edényeknek nevezünk. Minden edény egy adott istenség védelme alatt állt, és az egész készlet együtt arra szolgált, hogy a királlyal együtt utazzon az örökké valóságba. A szívet a helyén hagyták a mellkasban. Az egyiptomi hit a szívet a gondolat és a jellem székhelyének tekintette, és a túlvilág nagy ítéletének jelenetében az igazság tollával mérlegelték volna. Az agyat viszont jelentéktelennek tartották. Elég méltatlan módon az orron keresztül kihúzták és eldobták. Nekünk ez furcsa elrendezésnek tűnik, de minden kultúra legalább egy szervet rosszul ítél meg, és Egyiptom jó társaságban van ebből a szempontból. Miután a testet kiürítették és leöblítették, ásványi sóba, úgynevezett nátromba csomagolták. Ez a fehér, morzsalékos anyag, amelyet a kiszáradt tómedrekből gyűjtöttek, könyörtelen hatékonysággal vonta ki a nedvességet a húsból. A test nátromba burkolva feküdt, zsugorodott és feszesedett, amíg a balzsamozók készen nem találták a folytatásra. Amikor végre lesöpörték a sót, egy száraz és meglehetősen sovány figura maradt, készen az átalakításra. Olajokat és gyantákat alkalmaztak, hogy a bőr rugalmasabb legyen. Amuletteket és ékszereket helyeztek el. Lenrétegeket tekertek a végtagok és a törzs köré, és minden szakaszban varázslatokat mondtak, hogy megvédjék a király minden részét hosszú útján. Néhány amulett, amely ezekbe a burkolatokba került, ma is látható. Vannak apró aranydarabok, amelyek szent szimbólumok alakúak, bonyolult karneol és más kövekből készült bűbályok, valamint istenek és hieroglif jelek védőképei. Mindegyiknek volt célja. Az egyik a torkot őrizte, a másik a szívet, a harmadik a csontokat védte. A balzsamozók nem csupán fizikai dologként őrizték meg a testet. Egyfajta spirituális páncélt építettek Tutanhamon köré, biztosítva, hogy a következő világban egyetlen démon vagy szerencsétlenség se találjon védtelen rést. Mindeközben más csapatok keményen dolgoztak a következő problémán, ami az volt, hogy hová helyezzék el a kész múmiát. A 18. dinasztia királyait a nyugati parton, egy távoli völgyben, mészkősziklákba vájt sírokban temették el.
Ezt a helyet, amelyet ma Királyok völgyének neveznek, részben természetes elszigeteltsége miatt választották. Ahelyett, hogy hatalmas piramisok hirdették volna a kincsek jelenlétét mérföldekről, ezek a monarchák úgy döntöttek, hogy elrejtik sírjaikat egy száraz és szűk völgyben, befedik a bejáratokat, és bíznak abban, hogy a sivatag és az istenek elvégzik a többit. Általában egy király akkor kezdte volna el saját sírjának építését, amikor trónra lépett. A munkások évekig dolgoztak volna a völgyben, folyosókat és kamrákat bővítve, falakat faragva és festve, és általában biztosítva, hogy amikor eljön az elkerülhetetlen vég, egy lenyűgöző föld alatti lakhely várja őket. Tutanhamon esetében ezt a hosszú előkészületet rövid élete ténye szakította meg. Jó okunk van azt gondolni, hogy a sír, ahol végül nyugalomra lelt, eredetileg egyáltalán nem neki készült, hanem a királyi család egy másik tagjának kezdték el. Mérete és elrendezése szerény a szomszédok nagyszabású folyosóihoz képest, és vannak jelek arra, hogy a változtatásokat gyorsan hajtották végre. A sír, amelyet ma kv. 62 néven ismerünk, egy rövid lefelé vezető folyosóból, egy kis előkamrából, egy oldalsó melléképületből, egy sírkamrából és egy kincstárból áll. Ez minden. Más királyok hosszú folyosókat élveztek, amelyek több terembe és további szobákba vezettek. Tutanhamon örökháza egy kompakt lakás a sor csendes végén. Még ez a kis tér is meglepően sok munkát igényelt, hogy időben elkészüljön. A sírkamra falait be kellett vakolni, és királyi temetéshez illő jelenetekkel kellett festeni. A szarkofágot, egy nagy kőládát be kellett hozni és felállítani. Aranyozott fa szentélyeket, amelyek egymásba illeszkednek, mint óriási szertartásos koporsók, össze kellett szerelni azon a helyen, ahol a tényleges múmia feküdt. Mindezt egy olyan szobában, amely nem sokkal nagyobb, mint egy modern nappali. A falfestményeknek is megvan a maguk története. Az egyik rész az új királyt, Ajt mutatja be, amint rituálét végez Tutanhamon előtt. Egy jelenet, amely egyszerre tiszteli a halott uralkodót, és csendesen utal az utódlásra. Egy másik a temetési menetet mutatja be, ahol alakok húznak egy szánkót, amely a múmiát viszi. A stílus némileg egyszerűsített a pazarabb sírokhoz képest, és vannak helyek, ahol a festék és a vakolat sietősnek tűnik. Néhány nevet megváltoztattak a korábbi verziókhoz képest, ami arra utal, hogy az eredeti terveket módosították, ahogy az események felülírták a művészeket. Mintha a dekoratőröknek a munkafelénél azt mondták volna, hogy ne csak a színvilágot, hanem az ajtón lévő nevet is változtassák meg, és tegyék meg, mielőtt a bankett vendégei megérkeznek. A sír berendezése egy másik kihívás volt. Egy fáraónak sokkal többre volt szüksége, mint egy szarkofágra és néhány vázára. A túlvilágot a földi élet folytatásaként képzelték el, és ez bútort, ruházatot, eszközöket, élelmiszert, italt, fegyvereket és rangjelzéseket jelentett. A paloták raktárait feltehetően átkutatták a megfelelő tárgyakért. A kézművesek túlóráztak, hogy befejezzék a még folyamatban lévő darabokat. Eredetileg másnak szánt tárgyakat is felhasználtak. Felirataikat megváltoztatták, hogy Tutanhamon nevét viseljék egy másik személy helyett. Néhány esetben a korábbi nevek még ma is láthatók nagyítással, mint kísérteties aláírások egy új festékréteg alatt. A dolgok listája, amelyek végül bekerültek a kis sírba, elképesztő. Voltak szertartásos szekerek aranyozott szerelvényekkel, színes üveggel és kövekkel berakott trónok, állatokat ábrázoló faragott ágyak, alabástromedények, amelyek még mindig tartalmaztak kenőcsök és olajok nyomait, és bonyolult, szentélyek alakú edények. Voltak dobozok tele lemvászon ruhákkal, némelyik finoman redőzött, mások praktikusabbak. Voltak finoman kidolgozott fegyverek, pajzsok és páncélok. Egy ragyogó, meteorvasból készült tőr fényesre polírozva a test mellett feküdt.
Voltak kosarak és edények tele élelemmel, gondosan felcímkézett borosüvegek évszámmal és szőlőültetvénnyel, szárított virágfüzérek, amelyek még őrizték alakjukat. A meghatóbb tárgyak között azok vannak, amelyek közvetlenül a fiatalemberről szólnak, nem pedig a betöltött hivataláról. A nagymamájához tartozónak vélt hajtincseket egy kis ládikába zárták, minthogyha egy családi ereklyét rejtettek volna a podgyászába. Játékok álltak készen a további játékra, beleértve a szenátus készleteket faragott darabjaikkal. Voltak kis szobrok, amelyek valószínűleg paloták magánzugaiban álltak, most pedig vigaszt és társaságot nyújtanak az örökké valóságban. Mindebben nem csak királyi pompát, hanem olyan embereket is érezni, akik ismerték a királyt, és azt akarták, hogy ismerős dolgok vegyék körül, még ha azt hitték is, hogy ő maga soha többé nem látja meg a napfényt. 70 nap végén a temetési menet a sírhoz kanyargott. Popok jártak elől, varázslatokat énekelve, és csörgőhöz hasonló hangszereket rázva. Hordárok vitték a múmiát a beágyazott koporsóiban egy szánon, amelyet egy előkészített úton húztak. Családtagok és tisztviselők követték őket. Valahol közöttük sétált Anka Cinnamon, most már fiatal özvegyként. Vele voltak az udvar idősebb államférfiai, köztük A, aki már a következő uralkodóként pozícionálta magát. A levegő tömjén és sivatagi porillatú lett volna, és a völgy szikláinak falai közömbösen néztek volna vissza, ahogy évszázadok óta tették. A sír bejáratánál végső szertartásokat végeztek. Az egyik legfontosabb az úgynevezett szájnyitó szertartás volt, amelyben speciális eszközöket érintettek a múmia ajkaihoz és arcához az érzékek helyreállítása érdekében, hogy a halott király tegyi beszélni, enni, látni és lélegezni tudjon a túlvilágon. Étel és italáldozatokat mutattak be. Himnuszokat és imákat mondtak egy olyan nyelven, amely már akkor is ősi volt. Miután mindent elvégeztek, a belső szentélyeket bezárták. A szarkofág kőfedelét a helyére tették, és a munkások megkezdték a kevésbé költői feladatot, a járatok és ajtók törmelékkel és vakolattal való feltöltését, majd hivatalos pecsétekkel való lezárását. Az udvar számára az élet lendületes elszántsággal haladt tovább. Felvette a kettős koronát, és a saját nevében kezdett uralkodni. Hormb végül követte, és erőteljes vágyában, hogy Egyiptomot visszaállítsa abba, amit ő megfelelő rendnek tartott. Nagyon igyekezett kitörölni Tuten és Akenátan egész vonalának emlékét. Neveket véstek le az emlékművekről, képeket változtattak meg, és az Amarna interlúdiumot kínosnak tekintették, amit jobb nem említeni. Az a fiú, akinek temetése annyi erőfeszítést igényelt, hivatalos értelemben szinte nem létező személyé vált. A völgyben lévő sír azonban a legkevésbé sem törődött a változó politikai hangulatokkal. Kis bejárata a völgy aljához közel, egy későbbi király nagyszerű emlékművétől nem messze feküdt. Idővel az áradások lezúdultak a sziklákról ritka heves esőzések idején, sarat és kavicsot öntve a völgy aljára. A KV 62 alacsony lépcsőit és bejáratát fokozatosan eltemették. Későbbi építési projektek munkásai kunyhókat építettek a közelben, taposták a földet, szerszámokat és cseréptöredékeket halmoztak fel, talán még le is ültek ebédelni a bejáratot borító törmeléken. Fogalmuk sem volt, hogy egy királyi temetkezés fekszik néhány lábnyira a szondájuk alatt. Sírgyilkosok legalább kétszer meglátogatták a helyet az ókorban. A külső ajtókon lévő törött pecsétek és néhány megbolygatott tárgy belül azt mutatja, hogy a tolvajok bejutottak, és elvittek könnyen hordozható tárgyakat. Aranyfólia és apró tárgyak csábító zsákmányok lettek volna. Látogatásaikat azonban korán megszakították, talán őrök vagy a völgyet járőröző tisztviselők. A rablóknak nem volt idejük kifosztani a sírt. Minden behatolás után a hatóságok a lehető legjobban lezárták a bejáratot. Valaki még sietve be is foltozta a külső ajtót.
Egyszer az egyiptomi történelemben a renderői éppen elég kompetensek és talán éppen elég szerencsések voltak ahhoz, hogy meghiúsítsák a tolvajok legrosszabb szándékait. Eközben szinte minden más királyi sír a völgyben, és azon túl is alapos kifosztást szenvedett. Későbbi időszakokból származó jogi papiruszok hosszú pereket rögzítenek rablókról, akik nyomorúságos részletességgel mesélik el, hogyan fúrtak alagutat a sírokba, törtek fel koporsókat és olvasztottak be aranyat. Ezek a történetek komor olvasmányt jelentenek, de azt is kiemelik, mennyire szokatlan Tutanhamon túlélése. Sírját kirabolták, igen, de nem fosztották ki teljesen. Újra lezárták, a természet elrejtette, majd teljesen elfelejtették, és ott van Szombat. Több mint 3000 éven át, birodalmak felemelkedésén és bukásán, görög és római látogatók elhaladásán, keresztény remeték és arab utazók érkezésén, európai turisták jövetelén keresztül, vázlatfüzetekkel, majd fényképezőgépekkel, az a kis kamra csendes múmiájával és csillogó rakományával sötétségben várakozott. Homok és kő nem siet. Az arany a koporsókban és a király fejét borító aranymaszk különös arca tökéletes sötétségben feküdt, láthatatlanul, miközben a világ fent változott és újra változott. Amikor Howard Carter fiatal művészként és régészként megérkezett a királyok völgyébe, a hely már egy olyan lelőhely örökösének számított, amely titkainak nagy részét már felfedte. A völgy nem nagy, valójában csak egy száraz hasadék a mészkődombok között, a Nílus nyugati partján, Luxorral szemben. De az új birodalom több évszázadán át ez volt a királyi temetkezések végső célja. Amikor Carter először sétált ott vázlatfüzetével, tele volt mások lábnyomaival is. Felfedezők és kincsvadászok több mint egy évszázadon át szurkálták és piszkálták szinte minden zugát. Carter nem kiváló tudósként kezdte munkás életét. 17 évesen érkezett Egyiptomba, mint egy művész, biztos kézzel és részletgazdag szemmel, akit falfestmények és feliratok másolására alkalmaztak a rangidős régészek számára. Ez hosszú napokat jelentett a homályos sírokban, mozdulatlanul ülve, port és lámpafüstöt lélegezve, miközben pontos akvarelleket próbált készíteni ősi jelenetekről. Nem volt elbűvölő, de kiváló módja volt a völgy elrendezésének megismerésére, annak megtekintésére, hogy mely sírok voltak lenyűgözőek és melyek furcsán szerények, és annak érzékének kialakítására, hogy hol lehetnek hiányosságok a mintázatban. Idővel illusztrátorból ásatóvá vált, és hírnevet szerzett magának, mint óvatos, makacs és kissé szúrós ember a hivatalnokokkal való kapcsolataiban. Az a partner, aki igazán hasznossá tette makacságát, George Herbert, Carnarvon 5. grófja volt, egy brit arisztokrata, aki egy szerencsétlen autóbaleset után fordult az egyiptomi régiségekhez, ami miatt meleg telekre volt szüksége. Carnarvonnak volt pénze, kíváncsisága és kalandvágya. Carternek volt tapasztalata, türelme és részletes mentális térképe a királyok völgyéről. Jó párosítás volt. 1907-ben kezdtek együtt dolgozni, és 3 évvel később Carnarvon megszerezte a koncesziót a völgyben való ásatásra. Carternek most joga volt ásni Egyiptom egyetlen helyén, amely még mindig hiányzó királyokról suttogott. Jó okok voltak feltételezni, hogy legalább egy királyi sírt még nem találtak meg. A korszak királyainak listái azt sugallták, hogy egyes uralkodók hiányoztak a régészeti feljegyzésekből. Ezen nevek egyike Tutanhamon volt. Néhány apró tárgy, amely az ő kártusát viselte, előkerült a völgyben, többnyire egy másik király sírjában, ami azt jelentette, hogy valahol a közelben az ő saját temetkezésének is léteznie kell. De a völgy alját elborították a korábbi ásatások, építők, kunyhói, meddőhányók és évszázadok véletlenszerű törmelékei. Ahhoz, hogy bármit is találjanak, ami alaposan el volt temetve, valakinek sok ígéretesnek nem tűnő követ kellett volna elmozdítania. Carter pontosan az a fajta ember volt, aki ezt megtette.
A völgyet egyfajta háromdimenziós rejtvényként közelítette meg. Régi térképeket tanulmányoztak, a felületeket rácsokra osztották, és munkáscsapatok láttak hozzá a romantikusnak nem mondható feladathoz, hogy egyenként kosárral tisztítsák meg a törmeléket. Évadról évadra faragták a lejtőket és mélyedéseket, felfedve ismerő sírbejáratokat, ősi munkáskunyhókat és frusztráló alapkőzetfoltokat. Minden leletet rögzíteni és megfontolni kellett, de egyik sem hasonlított egy hiányzó király sírjára. 1922-re Carnarvon vagyonokat költött erre a lassú folyamatra, és türelme kezdett úgy hangzani, mint egy banki egyenleg, amely közeledik a limitjéhez. A koncesszió lejárt volna. Sok más régész úgy gondolta, hogy a völgy már mindent kiadott, ami érdemes volt. Carter azonban továbbra is meg volt győződve arról, hogy egy földdarab ötödik. Ramszesz sírja közelében még mindig rejt valami fontosat. Ez egy természetes mélyedés volt, amelyet kényelmes szemét lerakóként és ideiglenes kunyhók számára használtak. Azt gyanította, hogy egy kis királyi sír építői belevághattak ebbe a helybe, és hogy a későbbi tevékenység véletlenül elfedte a bejáratot. Az utolsó évadot szinte utolsó szívességként engedélyezték. Carter felbérelte csapatait, felállította táborát, és ismét elkezdte eltakarítani a napégettek kő és porhalmokat, amelyek a kiválasztott területén feküdtek. November elején a férfiak egy olyan réteghez értek, amely eltérőnek tűnt a többitől. Olyan négyzetes pelyhek, amelyek egy sírlépcső vágásából származnak, nem pedig természetes erózióból. Nem sokkal később egy vágott kőlépcső teteje bukkant elő. Lefelé vezetett, eltűnve több törmelék alatt. Ez aligha volt bárminek is a bizonyítéka, de elég volt ahhoz, hogy Carter táviratozzon Carnarvonnak, hogy azonnal jöjjön Egyiptomba. A következő napokban a munkások lépésről lépésre tisztították meg a lépcsőt, amíg egy vakolt ajtó nem került elő az alján. A vakolatot pecsétekkel látták el, amelyek egy királyi őrtekeredő alakját, egy sakált 9 megkötözött fogoly felett, és ami még fontosabb, egy név kártusait viselték. Carter közelhajolt és lesöpörte a port. Az ovális jelekben lévő név ismerős volt. Tutanhamon volt. Minden türelem, minden poros évad ehhez a kis ajtóhoz vezetett a sziklában. 1922. november 26-án délután Carnarvon és egy kis csoport jelenlétében Carter egy keskeny lyukat vágatott a lezárt ajtó felső sarkába. A kiáramló levegő több mint 3000 éve volt ott rekedve, amióta a kézművesek befejezték munkájukat. Carter gyertyát tartott fel és bekukucskált. Először csak sötétséget és mozgó árnyékokat látott a szeme. Aztán lassan aranycsillogások és bútorformák bukkantak elő a homályból. Carnarvon megkérdezte, látható-e valami. Carter később saját válaszát egy egyszerű mondatként rögzítette, amelyet azóta is végtelenül ismételgetnek. Azt mondta, csodálatos dolgokat látott. Az első ajtó mögötti tér nem maga a sírkamra volt, hanem egy előkamra, egyfajta nagy folyosó, amelyet elképesztő gazdagságú tárgyakkal zsúfoltak tele. Aranyozott kanapék egymásnak tolva, kényelmetlen szögben dőlő harci szekerek. Nagy ládák, szentélyek, zsámolyok, kosarak és szobrok mind összezsúfolva, mintha egyszerre több bútorszállító érkezett volna, és a sofőröknek azt mondták volna, hogy siessenek. Semmi ehhez hasonló nem volt még soha látható. Szinte minden felület csillogott. Ami könnyen feledésbe merül a rendezett elbeszélésben, az az, hogy semmihez sem nyúltak azonnal. Az első lezárt ajtó kinyitása régészeti szempontból egy megrakott kincses láda felfedezésével volt egyenértékű, majd úgy döntöttek, hogy újra lecsukják a fedelet, és gondosan lefényképezik a zsanérokat. Carter tudta, hogy egy ügyetlen mozdulat tönkreteheti a törékeny tárgyakat, vagy megzavarhatja a bizonyítékok rétegeit, amelyek magyarázatot adhatnak arra, hogyan használták és használták újra a sírt. Így az ajtóban lévő kis rést újra lezárták.
Őröket állítottak, és terveket készítettek. Az újságok már elkezdtek említést tenni a felfedezésről, és a völgy, amely egykor csendes volt, most tele volt kíváncsisággal. Mindezek kezelése, miközben megpróbálta megőrizni a hideg vérét, teljes mértékben próbára tette Carter türelmét és szervezőkészségét. A következő hónapokban az előkamrát rögzítették és megtisztították. Harry Burton, az expedíció fotósa, egy sor híres fekete-fehér képet készített, amelyek a szobát mutatják, ahogy az volt, amikor először feltörték a pecsétet. Ezeken a fényképeken székek és ágyak fekszenek, ami művészi káosznak tűnik. Szobrok merednek előre, merev arckifejezéssel, és dobozhalmok élek és sarkok erdejét alkotják. Burton nehéz kamerákkal dolgozott állványokon, hosszú expozíciókat és hordozható lámpákat használva. Képei élesek és részletesek, és továbbra is az egész vállalkozás legértékesebb feljegyzései közé tartoznak. Minden tárgyat meg kellett mérni, rajzolni, jegyzetekben leírni és számmal ellátni. A restaurátorok gyengéd kötszereket és támasztékokat alkalmaztak a romlott vagy törékeny tárgyakon, mert 3000 év egy lezárt szobában nem garantálja a tökéletes megőrzést. A hőmérsékletváltozások, az ősi rovarok és az anyagok egyszerű törékenysége mind megviselte volna. Amikor egy tárgy elkészült, gondosan elrendezett felvonulásban vitték ki a sírból, és egy közeli laboratóriumi helyiségbe szállították. Ott további tisztítást és erősítést végezhettek, mielőtt bármit is elküldtek volna a Kairói Múzeumba. A munkát lassító tényezők között volt annak felismerése, hogy a sírt az ókorban, ha csak röviden is, meglátogatták. Az első ajtó külső pecsétjeit nyilvánvalóan többször is feltörték és befoltozták. Belül néhány dobozt kifosztottak, fedelüket eltávolították, tartalmukat megzavarták. Rablók jöttek aranyat keresni, és elvittek mindent, amit el tudtak kapni és el tudtak vinni, mielőtt megzavarták volna őket. Carter látta, hogy a tisztviselők ezután megpróbálták helyreállítani a rendet, újra megkötve a zsinórokat és új pecséteket adva hozzá. Az eredmény egy zsúfolt és rendetlen előkamra volt, amely azonban még mindig rendkívüli mennyiségű érintetlen kincset tartalmazott. Az előkamra mögött feküdt a sír belső szíve, amely ekkor még le volt zárva. Egy második ajtó vezetett a sírkamrába, de Carter nem volt hajlandó sietni. Ragaszkodott ahhoz, hogy az első szobákat teljesen dokumentálják és megtisztítsák, mielőtt a központi szentélyt kinyitják. Ez bölcs döntés volt. Ez azt jelentette, hogy amikor végül beléptek a sírkamrába, lesz hely a manőverezésre, és jobban megértik, mire számíthatnak. A türelem nem mindig jutalmazza a régészetben, de ebben az esetben biztosan így volt. Amikor a munka végre a sírkamrára és a hozzátartozó mellékhelyiségekre terelődött, a lelet mérete még világosabbá vált. A festett szoba közepén egy nagy aranyozott faszentély állt, aztán egy másik benne és egy másik abban, mint egy hatalmas szertartásos fészekdoboz készlet. A legbelső szentélyben volt a kő szarkofág, fedellét nagy csavarok tartották a helyén. Ezeknek a rétegeknek a szétszerelése évekig tartott. Minden darabot rögzíteni, szétszerelni, konzerválni és sorban eltávolítani kellett. Egy folyamat, amely kissé emlékeztet egy nagyon finom és nagyon ősi ruhásszekrény szétszerelésére, amely történetesen egy királyt tartalmaz. A völgyön túli világ egyre növekvő izgalommal figyelte mindezt. Az újságok tudósítókat küldtek. A magazinok hosszú, illusztrált cikkeket közöltek. Carter és Carnarvon neve pedig híressé vált. Egy elfeledett fiúkirály története, akinek sírja több mint 30 évszázadon át szinte érintetlenül feküdt, ellenállhatatlan volt. Az időzítés is segített. Az 1920-as évek egy olyan évtized volt, amely éhes volt az egzotikus történetekre, a távoli helyek képeire és a elbűvölő rejtélyekre. Tutanhamon, mintha jelre érkezett volna a címlapokra, aranykoporsókat,
elegáns szobrokat és valami régebbi és különösebb hangulatot hozva magával, mint bármi a modern világban. Egy elem, amely különösen megragadta a közvélemény képzeletét, Lord Carnarvon halála volt. 1923. áprilisában, néhány hónappal az első felfedezés után, Carnarvon Kairóban halt meg egy fertőzött szúnyogcsípés utáni komplikációk következtében. Az a tény, hogy részt vett egy fáraói sír felnyitásában, majd hirtelen meghalt, nem került el az újságírók és olvasók figyelmét. Az ókori egyiptomi feliratok néha szörnyű sorsokról szólnak, amelyek azokra várnak, akik megzavarják a halottak nyughelyét. És ez több mint elég volt azoknak, akik hajlamosak voltak mintát látni. A fáraók átka kifejezés kezdett megjelenni a címlapokon. Valójában Tutanhamon sírjának falain nem volt különleges átok írva. Az ottani szövegek standard mágikus és vallási formulák, amelyek a király vezetésére és védelmére szolgálnak, nem pedig a látogatók fenyegetésére. Carnarvon halála tragikus volt, de teljesen megfelelt az akkori orvosi valóságnak. A fertőzések gazdag nemeseket és szegény munkásokat egyaránt megöltek. Több más, az ásatással szorosan összefüggő személy meglehetősen időskort élt meg. Carter maga 1939-ig élt, és későbbi életének nagy részét előadásokkal, írással és a felfedezés részleteinek elmélkedésével töltötte. Az átok pompás színházat teremtett, de a völgy homokja és köve zavartalanul közömbös maradt. Carter számára a közvetlenebb átok, ha így nevezhetjük, a papírmunka volt. A sírból előkerülő anyag hatalmas mennyisége hősi méretű szervezést igényelt. Listákat írtak, kereszthivatkoztak és ellenőriztek. Rajzokat készítettek mindenről, a hatalmas szentélyektől az apró gyűrűkig. Minden nap új kihívásokat hozott, ahogy korábban nem látott tárgyak kerültek elő a vászonrétegekből vagy a dobozok belsejéből. Egy ruhába csomagolt játékról kiderült, hogy bonyolultan faragott játékelemekkel rendelkezik. Egy edény nem gabonát, hanem kis szobrokat tartalmazott. Minden tárgy mögött ott állt egy kézműves a 18. dinasztiából, aki órákat töltött szakképzett munkával, hogy megalkossa, és Carter felelősséget érzett, hogy megfelelően megértse és rögzítse a munkájukat. Folyamatos tárgyalások folytak az egyiptomi hatóságokkal is. Azok az idők, amikor a külföldi ásatók egyszerűen hazavihették a talált tárgyakat a múzeumaikba, a végéhez közeledtek. Az egyiptomi tisztviselők jogosan ragaszkodtak ahhoz, hogy egy királyi sír tartalma Egyiptomhoz tartozik. Korábban gyakori volt a leletek megosztása az ásató és a fogadó ország között. Ezt a gyakorlatot Partaganak nevezték. Tutanhamon esetében azonban a lelet mérete és jelentősége egyértelművé tette, hogy nem lesz megosztás. Carnarvon remélte, hogy a kincs legalább egy része a gyűjteményébe kerülhet, de halála után az ügyet határozottan a teljes gyűjtemény Kairóban tartása mellett döntötték el. A sír megtisztításának és tartalmának tanulmányozásának munkája az 1920-as évek nagy részében elhúzódott. Mire az utolsó kamrát is kiürítették, és az utolsó tárgyakat is elszállították, Carter és csapata hatalmas jegyzet és fényképgyűjteményt hozott létre. Több ezer műtárgyat stabilizáltak és szállítottak el. Tutanhamon múmiáját eltávolították a beágyazott koporsóiból és megvizsgálták, bár olyan módon, ami a modern restaurátorokat elborzasztaná. A testnek a koporsóhoz rögzítő, megkeményedett gyantáktól való elválasztására tett korai kísérletek során a kötszereket vágták és a végtagokat nagyobb erővel emelték, mint ami ma bölcsnek tűnik. Még ez a durva kezelés sem akadályozhatta meg azonban a király életének és megjelenésének alapvető körvonalainak feltárását a Kairói Egyiptomi Múzeum számára. Tutanhamon bútorainak érkezése átalakító erejű volt. A vitrineket és galériákat átalakították a legimpozánsabb darabok bemutatására.
A látogatók most szemtől szembe állhattak olyan szobrokkal, amelyek soha nem hagyták volna el egy királyi sírt, megcsodálhatták az ékszereket, amelyek egy király mellkasán feküdtek, és rácsodálkozhattak a meglepően frissnek tűnő háztartási tárgyakra. Ebben a folyamatban egy tárgy különösen nagyobb figyelmet kezdett vonzani, mint bármely más. Ez egy aranyarc volt, derűs vonásokkal, berakott szemekkel és kék csíkos fejdísszel. Amikor Tutanhamon maszkját végre bemutatták a nagy közönségnek, szinte egyik napról a másikra az egész felfedezés jelképévé vált. Vissza a völgybe, a sír bejárata, amely egykor ilyen lázas tevékenység központja volt, egyfajta csendbe burkolózott. A lépcső megmaradt, és a látogatókat most levezették, hogy megnézzék a festett sírkamrát, de a nagy tömeg és a munkások sorai eltűntek. A völgy megtartotta szikláit és hőségét, és különös visszhangját, ahol még egy kis zaj is messzire utazni látszik. Ami örökre megváltozott, az az volt, ahogyan a világ egy rég halott tinédzserre gondolt, aki egykor szinte elfeledett név volt egy királylistán. Carter Carnarvonnak és sok névtelen munkásnak köszönhetően Tutanhamon a sötétségből a modern világ fényes és gyakran zajos figyelmébe került. Van egy pillanat Tutanhamon hosszú, lassú kibontásában, amikor az egész történet, mintha egy általános királyokról és sírokról szóló meséből valami sokkal személyesebbé fordulna. Akkor jön el, amikor az utolsó koporsó fedél is felemelkedik. A gyantás sötét burkolatokat levágják, és feltárul az arc, amelyet az ősi balzsamozók egyedül az isteneknek szántak. A völgy zsúfolt kamrájában lévő férfiak már annyi aranyat láttak, amennyi egy életre is elég lett volna. Tucatjával kezeltek szobrokat, hatalmas aranyozott szekrényekként egymásra rakott szentélyeket, harci szekereket, trónokat és dobozokat. Mégis semmi sem készítette fel őket teljesen a maszk látványára. Meg kellett dolgozniuk, hogy elérjék. A koporsók fészke, amely a királyt tartotta, olyan volt, mint egy egyre fényűzőbb kagylósorozat. A belső, tömör aranyból készült koporsó a múmiára bőségesen öntött megkeményedett gyantákkal szorosan ráragadt a burkolatokra. Ezek szétválasztása türelmet, elszántságot és, meg kell mondani, jóval nagyobb erőt igényelt, mint amit a modern restaurátorok használnának. Fokozatosan azonban a fej körüli burkolatokat vissza lehetett hámozni, és ott volt az aranyarc, amely több mint 3 évezreden át pihent a sötétségben. A színes fényképezés és a globális kiállítások korában könnyű elfelejteni, milyen elképesztő lehetett az első pillantás. A maszk nem csillog vadul. Az aranynak lágy, egyenletes fénye van, nem pedig éles villanása. A vonások nyugodtak és szimmetrikusak. A szemek kissé összeszűkültek, mintha a tulajdonos távolban lévő dolgokat fontolgatna. Az ajkakon halvány mosoly sejlik. A fülek át vannak fúrva. Egy csíkos királyi fejkendő keretezi az arcot, amely a ma már több ezer iskolai könyvben és képeslapon látható ismerős formába emelkedik. Carter és kollégái számára, akik hozzászoktak a királyok látványához a megkopott kőben és a kifakult festékben, ez valami egészen más volt. Mintha egy királyi szobor emlékezett volna arra, hogy valaha ember volt. Tutanhamon maszkja nem nagy a monumentális művészet mércéjével mérve. Alig több mint fél méter magas, és valamivel több mint 10 kilogramm súlyú. Ez még mindig rengeteg arany. Különösen, ha figyelembe vesszük, hogy ez nem tömör fém, hanem gondosan formált, kalapált és illesztett lemezek. Az ősi aranyművesek, akik készítették, nem egyszerűen olvadt fémet öntöttek egy formába és polírozták az eredményt. Lapított, magas karátszámú aranydarabokat vettek, türelmesen megmunkálták őket kalapácsokkal üllőkön és tüskéken, meghajlították őket formára, és olyan szépen forrasztották össze, hogy az illesztések modern fények és lencsék nélkül is alig láthatók. Az eredmény egyfajta könnyed eleganciát mutat, amely elrejti a mögötte rejlő komplexitást. Az arc és a törzs kissé, gazdagabb színű aranyból készült, mint a többi rész, ami meleg bőr benyomását kelti a polírozott felület alatt.
Modern vizsgálatok kimutatták, hogy az ottani fém eltérő elemkeverékkel rendelkezik, mint a fejdíszben és a hátoldalon lévő arany. Ez arra utal, hogy a kézműves szándékosan több ötvözetet használt, hogy pontosan a kívánt hatást érje el, majd az egész felületet egyenletes fényűre polírozta. Egy műhelyben Thébában vagy Memphisben olyan férfiak, akik soha nem hallották Tutanhamon nevét, mielőtt megkapták a megbízást, hónapokig vagy évekig ültek, és fémlemezeket ütögettek, hogy egy királyt varázsoljanak elő. Az arany önmagában azonban nem volt elég. Az ókori egyiptomiak szerették a kontrasztot. A csíkos fejkendő mélykék anyaggal van berakva, amely üveg és ásványi anyag keveréke és a lapislazuli színét utánozza. A szemöldök és a szemek körüli kozmetikai vonalak valódi lapislazulival vannak kirakva, egy olyan kővel, amelynek hosszú utat kellett megtennie Közép-Ázsia bányáiból. A szemek fehérje polírozott kvarcból készült, pupillái sötét kőből. A mellkasra terülő gallér kis, színes üveg és féldrága kő téglalapokkal van berakva, ismétlődő mintázatban, mint egy nagyon türelmes mozaik. Sólyomfejek alkotják a gallér végeit, szemeik és csőreik kontrasztos színekkel vannak kiemelve. A maszk homlokán, a homlok közepénél két apró lény emeli fel a fejét. Az egyik egy kobra, a másik egy keselyű. Majdnem díszítőnek tűnnek, de egy egész politikai nyilatkozatot hordoznak miniatűrben. A kobra alsó Egyiptom istennőjét, a keselyű felső Egyiptom istennőjét jelképezi. Együtt azt hirdetik, hogy a maszk viselője az ország mindkét felét uralja. Még halálában sem felejtheti el a király, hogy elméletileg pusztán létezésével tartja egységben az országot. Az állról lefelé nyúló hosszú fonott szakál egy másik fontos jelzés. Ez nem Tutanhamon saját arcőrzetének realisztikus ábrázolása. Az egyiptomi királyokat gyakran sima arccal ábrázolják életükben. A maszk szakálla isteni attribútum, amelyet bizonyos istenek stilizált, kecskeszerű álszőrzete alapján mintáztak. Ez azt mondja a figyelmes nézőnek, ami ebben az esetben eredetileg az isteneket és az áldott halottakat jelentette, hogy az arany mögötti személy most már teljes mértékben az isteni társaság tagja, nem csupán királyi. Csatlakozott a klubhoz. Ha valaki felemelhetné a maszkot és megfordíthatná, amit a múzeumi személyzet ma már nagyon ritkán és csak bonyolult óvintézkedésekkel tesz, még többet látna. A fejfedő hátulja és vállai, a fejfedő hátulja ugyanazt a gondos csíkozást mutatja. A háton és a gallér alján hieroglif írás fut végig. Ez nem egy egyszerű értelemben vett címke. Ez egy védővarázslat, egy vallási szöveg, amelyet olyan temetési kézikönyvekből vettek át, amelyek már Tutankamon születésekor is régiek voltak. Különböző isteneket hív segítségül, hogy őrizzék a király fejét és vállait, távol tartsák a bajt és vezessék lépteit a túlvilágon. Ez a portré és ima kombinációja teszi a maszkot ilyen érdekes tárgyá. Nem egy egyszerű hasonmás, és nem is csupán egy írott bűbáj. Mindkettő fémben és kőben egyesül. Az egyiptomiak számára egy személy szellemének felismerhető képre volt szüksége ahhoz, hogy megbízható kapcsolódási pontja legyen a világgal. Ez az egyik oka annak, hogy a szobrok és domborművek olyan gondosan készültek és védettek voltak. Egy ilyen maszk lehetővé tette a király finom részeinek, amelyeket különböző aspektusokra osztottak, olyan nevekkel, mint Ka és Ba, hogy visszatérjenek a testbe, és megfelelően felismerjék azt. Ugyanakkor azzal, hogy az arcot Oziris Isten attribútumaival ruházták fel, és varázslatokat véstek köré, a kézművesek a királyt valami többé tették, mint amilyen életében volt. Más embereket is maszkokkal temettek el Egyiptomban, bár nagyon keveset ezen a szinten. A nemesek és gazdag tisztviselők néha kartonmaszkokat készítettek vászon és gipszrétegekből, amelyekre az arcvonásaikat, valamint élénk gallérokat és fejfedőket festettek.
Ezek önmagukban is meglehetősen szépek lehettek. Ami Tutankamon maszkját kiemeli, az nem csak az anyag, hanem a minden részletre fordított figyelem is. Még a fülbevalók is érdekesek. A füllyukasztás gyakrabban társult királynőkhöz és a királyi család fiatal tagjaihoz, mint érett férfi uralkodókhoz. Az áttört fülcimpák megtartása ezen a maszkon későbbi vitákat táplált arról, hogy egyes részei esetleg egy eredetileg királyi nő számára készült tárgyból lettek-e adaptálva. Az a gondolat, hogy a maszk talán nem teljesen Tutankamonra készült, akkor erősödött meg, amikor a közelről történő vizsgálat néhány furcsaságot tárt fel a feliratokban. A vállakon lévő kártusok a király trónnevét és születési nevét viselik, gondosan aranyba vésve. Körülöttük a szöveg tiszta, függőleges oszlopokban fut. Mégis egy helyen jelek utalnak arra, hogy egy korábbi nevet esetleg megváltoztattak, talán lekapartak és kicseréltek. Az arc és a fejfedő között is enyhe stílusbeli különbségek vannak. Néhány tudós azt sugallta, hogy egy régebbi maszkot, amelyet talán egy olyan titokzatos királyi nő számára készítettek, akit Nefertiti néven ismerünk, sietve módosítottak Tutankamon váratlan temetésére. Mások nem győződtek meg, és azzal érvelnek, hogy a variációk normális műhely gyakorlatként magyarázhatók. A modern tudományos eszközök tipikusan száraz módon csatlakoztak ehhez a vitához. Szakemberek miniatűr aranymintákat vettek észrevétlen helyekről, és elemezték őket, hogy lássák, milyen más elemek keverednek bennük. Sugárzási sugarakat irányítottak a felületre, hogy a fém felfedje titkait, ami egy olyan folyamat, amely bármely ősi papot elragadtatott volna. Ezek a tesztek azt mutatják, hogy az arc területén lévő arany összetétele kissé eltér a fejfedő és a hátaranyától. Az illesztési vonalak, ahol a darabokat összeillesztették, bizonyos fényben jobban láthatóvá válnak. Mindez nem bizonyítja kétséget kizáróan az újrahasznosítási elméletet, de megerősíti, hogy a maszk nem egy egyszerű, egy darabból álló alkotás. Több munkafolyamat, sőt, talán több munkakampány eredménye. Bármi is volt a pontos műhely története, attól a pillanattól kezdve, hogy a király beburkolt fejére helyezték, a maszkot úgy tervezték, hogy eltűnjön a szem elől. Nem arra tervezték, hogy lenyűgözze a látogató méltóságokat vagy a fesztiválokon a tömegeket. A sír zárt, tömjén illatú sötétségébe szánták, ahol csak a papok és a balzsamozók láthatták rövid ideig, mielőtt a koporsó körüli szentélyeket bezárták. Azok a kézművesek, akik az aranyat polírozták és a köveket berakták, istenek, szellemek és talán néhány elképzelt néző számára dolgoztak a túlvilágon. Az a tény, hogy alkotásuk az elmúlt évszázadot fényes múzeumi fények alatt töltötte. Turisták kamerákkal körülvéve, egyfajta kozmikus vicc, amit a történelem látszólag élvez. Miután a maszk elvégezte kezdeti feladatát a sírkamrában, csendesen aludt a király arcán azokon a hosszú évszázadokon át, miközben homok és kő rakódott rá. Az arany nem rozsdásodott, ami az egyik oka annak, hogy az egyiptomiak annyira nagyra értékelték. Ez volt az a fém, amely nem bomlott le, az istenek húsa, ahogy egyes szövegek költőjen fogalmaztak. A berakások többnyire a helyükön maradtak. Egy kis por került a résekbe, de a befelé zárt koporsók zárt környezetében meglepően kevés változás történt. Amikor Carter végül feltárta, a maszk majdnem olyan volt, mint a temetés napján, csak apró karcolások és repedések árulták el az idő múlását. A maszk igazi kalandjai furcsa módon az újra felfedezése után kezdődtek. Miután eltávolították a múmiáról és elválasztották a belső koporsótól, állandó gondozásra szoruló tárggyá vált. Az arany nem korrodálódik, de az üveg és kőberakások lepattoghatnak vagy meglazulhatnak. A modern levegő olyan szennyező anyagokat tartalmaz, amelyeket az ősi balzsamozóknak soha nem kellett figyelembe venniük. A hőmérséklet és a páratartalom finom módon okozhat tágulást és összehúzódást.
A kairói kurátorok évtizedeket töltöttek azzal, hogy egyensúlyt teremtsenek a maszk megmutatásának vágya és a normális emberi lelkesedés okozta kopás és szakadás elleni védelem szükségessége között. Voltak pillanatok, amikor ez az egyensúly rossz irányba billent. Az egyik legtöbbet emlegetett eset a 21. század elején történt, amikor a maszk hosszú, fonott szakálla meglazult egy rutintisztítás során. Egy ponton teljesen levált. Egy olyan múzeum sietős légkörében, amely naponta hatalmas számú látogatót fogad. Egy kis csapat úgy döntött, hogy gyorsan kötő szintetikus gyantával rögzíti vissza a szakállt. Rövid távon praktikus megoldás volt, de egy ilyen fontosságú tárgyhoz egyáltalán nem volt megfelelő. A ragasztó látható nyomokat hagyott, és a felesleges anyag lekaparásakor valaki megkarcolta az arany felületét az állon. Amikor ennek az improvizált javításnak a részletei eljutottak a külvilágba, kiszámítható felháborodás tört ki. A restaurátorok finoman elmagyarázták interjúkban, hogy az ősi mesterműveket nem szabad úgy kezelni, mintha törött műanyag játékok lennének. Megfelelő nemzetközi csapatot állítottak össze, és gondos munka során a modern ragasztót nagyító alatt aprólékosan eltávolították. A szakállat ezután az ősi technikáknak jobban megfelelő anyagokkal rögzítették vissza, beleértve egy természetes gyantát, amely nagyon hasonló ahhoz, amit maguk az ötvösök is használhattak. A karcolásokat a lehető legnagyobb mértékben kisimították. Az eredeti hibában érintett több személy fegyelmi eljárás alá került. A maszk maga, meg kell jegyezni, szokásos nyugodt kifejezésével viselte ezt a kis drámát. Más pletykák is keringtek időről időre a tárgy körül. Az egyiptomi politikai felfordulások idején, különösen amikor a múzeumokat fosztogatás fenyegette, aggódó kérdések merültek fel, hogy Tutanhamon kincsei biztonságban vannak-e. A tisztviselők nyilatkozatokat adtak ki, néha közvetlenül a szóban forgó maszk mellett állva, hogy megnyugtassák a nyilvánosságot, miszerint azt nem lopták el vagy csempészték külföldre. Az a gondolat, hogy egy ilyen ikonikus tárgy egyszerűen eltűnhet, sok ember számára elképzelhetetlennek tűnt. Mégis a történelem tele van olyan esetekkel, amikor a háború és a káosz elképzelhetetlen dolgokat idézett elő. Ebben az esetben a jó tervezés és az erős kulturális büszkeség eddig a helyén tartotta a maszkot. Ma előtte állva, gondosan klímaberendezett vitrínjében a látogatók gyakran elhallgatnak. Néhányan meglepődnek, milyen kicsinek tűnik az elméjükben élő nagyszerű képekhez képest. Másokra hatással van az az érzés, amit az arc még 33 évszázad távlatából is sugároz. Nem pontosan portré a modern értelemben, és nem is egy általános szimbólum. Valahol a kettő között helyezkedik el. Egy különleges fiatalember ideálissá és örökkévalóvá téve. A gyerekek az orrukat nyomják az üveghez. Az idegenvezetők elmagyarázzák a részleteket, rámutatva a homlokon lévő kígyóra és keselyűre, ujjaikkal végigkövetve a gallér vonalait, tiszteletteljesen 1 centire lebegve a felülettől. A történészek és régészek számára a maszk több lett, mint egy híres műalkotás. Belépési pont a kereskedelemről, kézművességről és hitről szóló vitákba. Minden alkotóelemnek van története. Az aranytávoli sivatagok bányáiról és munkájáról beszél. A lazúrkő lustán mesél a karavánokról, amelyek kék köveket hoztak Egyiptom hivatalos határain túli hegyekből. A fémek formázására és összeillesztésére használt technikák az ötvös művészet egy olyan hagyományát tárják fel, amelyet sok generáción keresztül finomítottak. A feliratok nyelve az objektumot egy egész irodalmi könyvtárhoz köti. Még a fülbevalók beillesztésének választása is kérdéseket vet fel a nemről és a korról a királyi ábrázolásokban. Csábító a maszkot az ókori Egyiptom meghatározó képének tekinteni, hogy az piramisokat, templomokat, írnokokat és földműveseket, isteneket, istennőket és a betakarítással kapcsolatos mindennapi aggodalmakat jelképezze. Természetesen egyetlen tárgy sem képes erre.
Az a civilizáció, amely ezt a lenyűgöző szépségű alkotást létrehozta, adóbevallásokat, gabonaszámlákat, bírósági ügyeket, mosodai listákat és egy-egy jegyzetet is készített egy munkástól, aki fájó lábakra panaszkodott. Mégis van valami találó abban, hogy amikor sokan a Nílusvölgy egész hosszú történetére gondolnak, nem egy nagy kőemlékművet képzelnek el, hanem egy emberi arcot, amelyet ismeretlen kezek formáltak egy fiú számára, aki rövid ideig élt, majd nagyon sokáig mozdulatlanul feküdt. Van egy régi fénykép az 1920-as évekből, amely egy londoni múzeum előtt kígyózó sort mutat. Kalapos és jókabátos emberek türelmesen állnak a szitáló esőben, várva, hogy elhaladjanak egy vitrín előtt, amely többek között a Nílus völgyből származó bizonyos aranyarcot tartalmaz. Különös látvány, mert a fényképen szereplő emberek közül senki sem ismerte volna fel Tutanhamon nevét, mint iskoláskori alapot. Számukra ez új volt. Egy fiú király, aki csak rövid ideig uralkodott, majd kitörölték a hivatalos emlékezetből, hirtelen, egy régész, egy nemes és rengeteg újságcikk együttes erőfeszítéseinek köszönhetően a legújabb szenzációvá vált. Az 1922-es felfedezés utáni első izgalmi hullám helyi ügy volt abban az értelemben, hogy maga a sír Egyiptomban volt, és a legkorábbi látogatók kairói tisztviselők, tudósok és a nemzetközi sajtó azon tagjai voltak, akik megengedhették maguknak az utazást. Az újságok lélegzetelállító történeteket közöltek egy arannyal teli kincses kamráról. Karikatúristák kis fáraókat rajzoltak a szerkesztőségi oldalakon. Párizsi és New York-i ékszerészek egyiptomi gallérokból és lótuszvirágokból kölcsönöztek motívumokat. Az egyenes vonalak, stilizált szemek és tiszta formák iránti bizonyos ízlés már divatos volt az Art Deco mozgalomban, és Tutanhamon világa éppen időben érkezett, hogy egy teljes vizuális könyvtárat biztosítson a tervezőknek. A mozik is csatlakoztak. Néma híradók mutattak szemcsés képeket a völgyről, a ládákat cipelő munkásokról, Carterről, aki kalapjában és öltönyében állt a sír előtt. A közönség elakadt a lélegzete, vagy legalábbis előrehajolt attól a gondolattól, hogy egy lezárt királyi sírkamrát több mint 3000 év után nyitnak fel. A kávézók szalonjaiban az emberek átkokról és csodákról beszéltek egyazon lélegzettel. Eközben Kairóban a sírból előkerült műtárgyak az Egyiptomi Múzeumba kerültek, amely hirtelen a világ legtöbbet emlegetett gyűjteményének őrzőjévé vált. Több évtizeden keresztül Tutanhamon holmiainak nagy része a helyén maradt. Egyiptomnak sürgetőbb ügyei voltak, mint kincseinek külföldre kölcsönzése. Az ország átvészelte a formális gyarmati befolyás utolsó éveit, 2 világháborút, valamint a függetlenség és a változó kormányok bonyolult éveit. A Kairói Egyiptomi Múzeum egyszerre volt raktár, kutatóintézet és kissé poros nyilvános galéria. Sok korszakból származó szobrokkal és ékszerekkel teli üvegvitrinek adtak a látogatóknak képet a civilizáció széles skálájáról. Valahol közöttük a fiúkirály holmiai kiállításra rendezve vártak, miközben hírneve tovább nőtt az iskolai tankönyvekben és a népszerű történelmi művekben. Aztán az 1960-as évek elején egy újfajta történet kezdett el mesélni Tutanhamon segítségével. Egyiptom kormánya egy nagyon modern kihívással nézett szembe. Az Azvani gát építése áramot és árvízvédelmet ígért, de azzal is fenyegetett, hogy elárasztja a Nílusvölgy egy hosszú szakaszát felfelé, beleértve azokat a templomokat és sírokat, amelyek a folyóparton álltak a fáraók kora óta. Hatalmas nemzetközi kampány indult egy kulturális ügynökség égisze alatt ezen műemlékek megmentésére, vagy blokkonkénti áthelyezésükkel, vagy a lehető legteljesebb rögzítésükkel, mielőtt a növekvő vizek elnyelték volna őket. Ebben az erőfeszítésben egy ismerős név lépett elő a 18. dinasztiából. Tutanhamon sírjából származó tárgyak válogatását egy utazó kiállításba rendezték, amely Észak-Amerikát járta.
Az ötlet egyszerű és meglehetősen zseniális volt. Az emberek már amúgy is lenyűgözve voltak a fiú királytól. Ha közelről láthatnák a holmiát, talán szívesebben adományoznának pénzt a veszélyben lévő templomok megmentésére. A kiállítás, amely az évtized elején nyílt meg Washingtonban, számos várost meglátogatott az Egyesült Államokban és Kanadában. Néhány tucat gondosan kiválasztott tárgyat mutatott be, amelyek elég kicsik voltak az utazáshoz, de elég gazdagok ahhoz, hogy erős benyomást keltsenek. A látogatók aranydísztárgyak, finom alabástromedények és személyes tárgyak mellett vonultak el, amelyek meglepően frissnek tűntek korukhoz képest. A turné pénzt és tudatosságot gyűjtött a délen veszélyeztetett műemlékek számára. Ez az első turné olyan leckét tanított a múzeumoknak és a kormányoknak, amelyet soha nem felejtettek el. Tutanhamon tömegeket vonzott. Az emberek hajlandóak voltak sorban állni, hogy bepillanthassanak egy rég halott tínédzser személyes tárgyaiba. Katalógusokat és posztereket vásároltak. Elmondták barátaiknak és rokonaiknak, amit láttak. A fogadó intézmények számára a fiú király egyfajta kulturális motorrá vált, amely képes volt olyan számban vonzani a látogatókat az ajtókon keresztül, amit a normál kiállítások egyszerűen nem tudtak elérni. Ha az 1960-as évek eleje tanította a leckét, az 1970-es évek eleje jelenségé változtatta azt. Egy sokkal ambiciózusabb kiállítást, amely a Tutanhamon kincsei nagyszerű címet kapta, a sír felfedezésének 50. évfordulója alkalmából szerveztek. 1972-ben nyílt meg egy nagy londoni múzeumban. Körülbelül 50 tárgy tette meg az utat Kairóból, köztük néhány, amely soha korábban nem hagyta el Egyiptomot. Ezen az alkalmon közöttük volt maga a híres maszk is, gondosan dobozolva, jelentős összegre biztosítva, és úgy kísérve, mintha egy államfőhöz tartozna. Mire a kiállítás az év végén bezárt, több mint 1,5 millió ember vonult át rajta. A kiállítás a múzeum történetének legnépszerűbbje lett, és neki tulajdonítják a blockbuster kiállítások korszakának bevezetését, ahol egyetlen tematikus kiállítás uralhat egy szezont, és átformálhatja a múzeum látogatásról alkotott elvárásokat. Londonból a kiállítás és változatai tovább vándoroltak. A sírból származó tárgyak bejárták a Szovjetuniót, majd átkeltek az Atlanti-óceánon egy hosszabb amerikai látogatásra. 1976 és 1979 között Tutanhamon kincsei 6 amerikai várost látogattak meg. Az emberek sorban álltak Chicagóban, New Orleansban, Washingtonban, Los Angelesben és azon túl. Az újságok hosszú sorokról és elragadtatott gyerekekről közöltek fényképeket. A múzeumi boltok szédítő mennyiségben árultak fáraó témájú szuveníreket. A közönség étvágya a fiú király megpillantására kimeríthetetlennek tűnt. Eközben a múzeumok felfedezték, hogy kissé szigorú hírnevüket egy kis látványossággal is fel lehet dobni, anélkül, hogy elveszítenék komolyságukat. Ahogy teltek az évek, további utazó kiállítások követték egymást. A tárgyak különböző kombinációi hagyták el Kairót gondosan megtervezett európai, amerikai, japán és más országokba irányuló turnékra. Egy korai 21. századi kiállítás, amelynek címei kissé eltértek helyenként, de általában a fáraók aranykorát ígérték. Tutanhamon sírjából származó tárgyakat kombinált más 18. dinasztia alakjaihoz tartozó darabokkal. A látogatók egy királyi széket bemutató vitrintől egy finom ékszerekkel teli vitrinhez, majd egy rekonstruált harci szekérhez vagy egy macskaistennő szobrához mehettek. Míg maga az aranymaszk otthon maradt, más azonnal felismerhető darabok a gyűjtemény nagyköveteiként szolgáltak. Ezek a turnék nem voltak viták nélkül. Az ősi műtárgyak kontinenseken átívelő mozgatása kockázatokat rejt magában mind a tárgyakra, mind a diplomáciai kapcsolatokra nézve. Az ilyen rangos anyagok kölcsönzése jóindulatú gesztusként vagy alkudozási eszközként is felfogható nagyobb politikai beszélgetésekben.
A biztosítási költségek meredekek. A kurátoroknak egyensúlyba kell hozniuk a közönség bevonásából és a finanszírozásból származó előnyöket a törékeny tárgyak megterhelésével szemben, amelyeket végül is soha nem szántak arra, hogy a Nílustól egy sírig tartó rövid távolságnál többet utazzanak. Az is kérdés, hogy hányszor lehet elmondani ugyanazt a történetet anélkül, hogy elveszíteni az élét. Mégis minden alkalommal, amikor új Tutanhamon kiállítást hirdetnek, a jegyek továbbra is gyors ütemben fogynak. Nem minden modern találkozás a fiú királlyal járt fizikai műtárgyakkal. A sír 2022-es felfedezésének centenáriuma másfajta élményt inspirált. Több városban a látogatók nagy termekbe léphettek, ahol egyiptomi jelenetek digitális vetítései játszódtak a falakon és a padlókon. Egy magával ragadó show, amelynek neve azt ígérte, hogy a nézőket a fáraó ismerős képén túlra viszi, hangot, fényt és narrációt használt, hogy felidézze a világát anélkül, hogy egyetlen valódi tárgyat is elmozdított volna Kairóból. Mások konferenciákat, előadásokat és online gyűjteményeket szerveztek az eredeti ásatásról szóló levéltári anyagokból. A múzeumok eszéket és videókat tettek közzé, amelyek egy évszázadnyi utólagos bölcsességgel újraértelmezték a felfedezést, míg a szélesebb közönség kiállításokra és magával ragadó élményekre özönlött, a szakemberek valami kevésbé elbűvölő, de nem kevésbé fontos dologgal voltak elfoglalva. Tutanhamon múmiája és a kairói gyűjteményben lévő többi királyi múmia egy újfajta vizsgálat tárgyává vált, amelyet az ősi balzsamozók soha nem képzelhettek volna el. A kórházi radiológiai osztályokkal gyakrabban társított komputertomográfiai szkennereket is bevetették. A kutatók átcsúsztatták a múmiákat ezeken a gépeken, és részletes képeket kaptak a csontokról és a megmaradt lágyszövetekről, anélkül, hogy egyetlen kötést is kibontottak volna. Ezek a szkennelések, valamint a csontokból és lágyszövetekből származó DNS gondos mintavétele lehetővé tette a tudósok számára, hogy újra megvizsgálják a Tutanhamon családfájával és egészségével kapcsolatos régi kérdéseket. Egy széles körben megvitatott 2010-es tanulmány több 18. dinasztia királyi múmiájának genetikai markereit hasonlította össze, és valószínűsíthető kapcsolatokat javasolt közöttük. Az eredmények szoros rokonságot mutattak a KV-55 néven ismert férfi múmia, akit széles körben Akenatónnak és Tutanhamonnak tartanak, és egy kisebb sírból származó múmiára mutattak a királyok völgyében, mint az anyjára. Ugyanez a kutatás és a nyomonkövetési munka lehetséges vele született problémákat dokumentált, beleértve a lábdeformitásokat és a malária parazitákkal való fertőzés bizonyítékait. Más tudósok óvatosságra intettek azzal kapcsolatban, hogy meddig lehet ezeket a következtetéseket vinni, rámutatva a kis és degradált mintákkal való munka kihívásaira. De a törékeny egészségi állapotú fiatal király általános képe nagyrészt megmaradt. Ha a DNS-ről és a szkennelésekről szóló beszélgetés messze hangzik a történetmeséléstől, érdemes emlékezni arra, hogy minden kultúra megpróbálja a rendelkezésre álló eszközöket felhasználni, hogy közelebb kerüljön a múlthoz. Ahol Carter gyertyát és jegyzetfüzetet forgatott, ott a modern kutatók laptopokat és orvosi berendezéseket forgatnak. Az impulzus ugyanaz. Ki volt ez a személy valójában? Hogyan kapcsolódtak másokhoz? Mit viselt el a testük életük során? Tutanhamon esetében a csillogás és a sebezhetőség keveréke, amelyet ezek a tanulmányok feltártak, csak elmélyítette a közérdeklődést. A múzeumi vitrínben lévő aranyarc végül is egy igazi tinédzserhez tartozik, akinek csontjai még mindig viselik a sérülések és betegségek nyomait. A tudomány és a kiállítások mellett Tutanhamon a populáris kultúra birodalmába is elkalandozott olyan módon, ami valószínűleg megdöbbentene bármely ősi Ámon papot. Dalok és komédia jelenetek játszottak a nevével.
Gyanúsan ismerős, csíkos, fejkendős rajzfilm fáraók jelennek meg filmekben, reklámokban és gyermekkönyvekben. Az iskolai színdarabok kartongallérokba és nemes korona utánzatokba öltöztetik a diákokat. A jelmezboltok műanyag változatokat árulnak a maszkból jelmezbálokhoz. Valahol mindebben az eredeti tárgy valódi vallási és történelmi jelentősége kissé elmosódhat. De azt is jelenti, hogy még azok az emberek is, akik kevéssé érdeklődnek az ókori történelem iránt, felismerhető képet hordoznak az egyiptomi királyságról a fejükben. A múzeumok megtanulták navigálni a tisztelet és a játékosság ezen keverékét, változó mértékű jó humorral. Egyrészt meg kell védeniük a tárgyakat, és tiszteletteljes, informatív módon kell bemutatniuk őket. Másrészt tudják, hogy a látogatók gyakran előre kialakult, filmek és televízió által formált elképzelésekkel érkeznek. A kiállítási tervezők gondosan megrendezett terekkel reagálnak. A falak mély színekre vannak festve, amelyek ragyogóvá teszik az aranyat. A világítás úgy van elrendezve, hogy a maszk lebegni látszik a lágy sötétségben. A címkék világos magyarázatokat kínálnak anélkül, hogy a nézőket technikai részletekbe folytanák. Az audioguide-ok több nyelven suttognak. Az oktatási programok megtanítják a gyerekeknek, hogyan írják le a nevüket egyszerűsített hieroglifákkal, majd finoman elmagyarázzák, miért sokkal bonyolultabbak a valódi hieroglifák. Mindez egy különös új réteget hozott létre a történethez. Tutanhamon, akinek rövid élete a Nílus melletti palotákban és templomokban telt, most a világ városközpontjaiban játszik szerepet, mint egyfajta kulturális diplomata. Amikor tárgyai utaznak, elnökök és uralkodók fogadják őket. A megnyitó estéken hírességek vesznek részt. Televíziós kamerák rögzítik az első esti közönség reakcióit. A helyi gazdaságok fellendülést tapasztalnak a múzeumi jegyek, éttermi foglalások és szállodai tartózkodások terén. Cikkek jelennek meg, amelyek azt kérdezik, hogy a pénz és a figyelem, amelyet egy rég halott tínédzserre pazaroltak, nem lenne jobban felhasználható a múlt kevésbé elbűvölő részeire vagy a jelen problémáira. Ezek a viták egészségesek. Emlékeztetnek minket arra, hogy az örökség soha nem csak tárgyakról szól, hanem prioritásokról is. Eközben Egyiptomban egy újabb fejezet bontakozott ki arról, hogyan lehet a legjobban elhelyezni és bemutatni az ősi királyság kincseit. A régi egyiptomi múzeum Kairó központjában hangulatos magas mennyezetével és 19. századi vitrínjeivel sokak által régóta kedvelt, de soha nem arra tervezték, hogy a teljes Tutanhamon gyűjteményt a modern konzerválási szabványoknak megfelelően tárolja. A 20. század végén készültek tervek egy új, sokkal nagyobb múzeumra a gízai piramisok közelében. Az építkezés a 2000-es években kezdődött, politikai felfordulások idején szünetelt, majd folytatódott. Évről évre bejelentések ígérték, hogy a hatalmas új komplexum hamarosan teljesen megnyitja kapuit. Végül 2025 őszén a régóta várt Nagy Egyiptomi Múzeum hivatalosan is megnyílt a nagy közönség előtt. A riporterek egy hatalmas modern épületet írtak le, amelynek lendületes vonalai a közeli piramisok szögeit visszhangozzák, hatalmas átriumokkal és gondosan megtervezett kiállítótermekkel. A múzeumot a világ legnagyobbjaként építették, amely egyetlen civilizációnak szentelték. Fő látványosságai között, és minden bizonnyal az, ami a címlapokra került, az az ígéret volt, hogy először a Tutanhamon sírjából származó tárgyak teljes gyűjteményét együtt, tágas, kifejezetten számukra tervezett galériákban mutatják be. A kurátorok számára, akik éveket töltöttek a pillanat előkészítésével, a költözés egyszerre volt izgalmas és idegtépő. Minden áthelyezendő tárgyat fel kellett mérni, stabilizálni és becsomagolni. Speciális, ütéselnyelő tulajdonságokkal rendelkező ládákat építettek.
Útvonalakat terveztek, hogy a tárgyak a régi múzeumból az újba túlzott rezgés vagy kockázat nélkül utazhassanak. Az aranymaszk talán a legfelismerhetőbb az összes tárgy közül, utolsóként került áthelyezésre. Olyan szintű védelem alatt utazott, amelyet általában magasrangú méltóságoknak tartanak fenn, konzervátorok kíséretében, akik minden lépést és zökkenőt figyeltek. Aggódó szemek követték az utat, amíg a tok biztonságosan be nem került új otthonába. Azok a látogatók, akik most a Nagy Egyiptomi Múzeum Tutanhamon termein keresztül haladnak, egy sor szobán mennek keresztül, amelyek nagyon lazán és kényelmesen próbálják visszhangozni a sír szerkezetét. A szűkös terek és alacsony mennyezetek helyett széles, félhomályos galériák vannak. A vitrinekben szentélyek, harci szekerek, ágyak, ékszerek és mindennapi tárgyak láthatók úgy elrendezve, hogy az emberek láthassák, mennyi gondosságot fektettek minden egyes darabba. Mindezek szívében a maszk klímaberendezéses vitrinjében pihen, már nem kő és aranyrétegek alá temetve. De még mindig ugyanazok a tárgyak veszik körül, amelyek egykor a sötétben társaságot tartottak neki. Van valami halványan komikus és egyben meglehetősen megható abban a látványban, ahogy a modern tömeg ott áll, ahol mondják nekik, tiszteletteljes távolságot tartva, és kis fénylő téglalapokat emel fel, hogy megörökítse az arcképét. A közösségi média megtelik szelfikkel és pillanatfelvételekkel, egy aranytárgy apró digitális visszhangjaival, amelyet csak istenek és a megdicsőült halottak láthattak volna. A Nílustól távoli nappalikban az emberek barátok és ismerősök képeit görgetik, akik Tutanhamon maszkja előtt állnak. A fiú király, akit egykor még saját utódai is elfeledtek, most számtalan képernyőn jelenik meg szinte hétköznapi módon. Maguknak az egyiptomiaknak a történet további rétegeket tartalmaz. A sír kincsei nem csupán egy távoli múlt érdekes maradványai, egy nemzeti történet részei, egy olyan kultúra szimbólumai, amely túlélte az idegen uralmat, a forradalmat és a gyors változásokat. Az új múzeum nem csupán turisztikai célpontnak készült, hanem a kulturális büszkeség és folytonosság megnyilvánulásaként is. Kairóból és a Nílus menti falvakból érkező gyerekek iskolai kirándulásokon jönnek, jegyzetfüzeteket és gyümölcsleves dobozokat szorongatva, és az őseik által készített tárgyak előtt állnak, jóval azelőtt, hogy iskoláik vagy városi utcáik léteztek volna. Az idegenvezetők elmagyarázzák, hogy ez nem csupán egy fiú története, hanem egy ország hosszú narratívájának része. Mindezekben az aranymaszk többé és kevésbé is vált, mint ami volt. Tárgyként az, ami mindig is volt, egy elképesztő kézműves alkotás, egy portré és egy varázslat ötvözete, amelyet egyetlen testőrzésére építettek. Szimbólumként most már szinte abszurd számú jelentést hordoz. Általában az ókori Egyiptomot, az archeológia romantikáját, a 20. század elejé tudomány és kaland keverékét, a kasszasiker kiállítások felemelkedését, a tudományos elemzés erejét, valamint a múlt megosztásának vágya és a védelem szükségessége közötti állandó húzakodást jelképezi. Valahol az üveg mögött, ha valaki hajlamos ilyeneket elképzelni, még mindig ott van annak a csendes fiatalembernek az árnyéka, aki csak egyszer viselte a maszkot, azon a napon, amikor testét beburkolták és koporsóiba helyezték. Nem kérte, hogy ő legyen a legismertebb fáraó az iskolai tantervekben, vagy számtalan dokumentumfilm és szuvenírbögre tárgya. Mégis, nélküle és a temetkezési felszerelését formáló kézművesek nélkül a múzeumok szegényebbek lennének. Az archeológia története rövidebb lenne, és az ókori Egyiptomról alkotott mentális képünkből hiányozna a legismertebb arca.